Sűsápról a harmadik vágányra. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Személyvonat érkezik Sűsápról a harmadik vágányra. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Wienerwalzer Euroline vonat indul egyes halmon át. Zürich Hauptbahnhofra közvetlen kocsikkal Bécs Westbahnhofra 19 óra 10 perckor 25 perc múlva a 9. vágányról. A vonat egyes halmon csak keletről Tatabánya, Győr és Mosonmagyaróvá állomásokon áll meg. A vonatra belföldi forgalomban Intercity pót és helyi jegyváltása kötelező. Nemzetközi forgalomban helyi jegy várható. A Bécs Westbahnhofra közlekedő kocsik számozása a vonat elején 410-es. A Zürichbe közlekedő kocsik számozása a vonat végén 319-es számmal kezdődik. Overnight train Wienerwalzer for Zürich and with direct carriages for Wien Westbahnhof via Győr, Hegyeshalom departs at 19:10 from platform 9. Passengers are advised that this train may only be used for domestic destinations with an intercity supplement without seat reservation. Seat reservations may be purchased for international destinations. Der Euronight Wiener Walzer nach Zürich ist mit Kurzwagen nach dem Westbahnhof über Zürich Hegyeshalom die Bahnsteig 9 ab. Es ist international auf einer Plattform gelegt. Landesverbindungen sind an den Abseiten in einem Fach. Reisende, die eine Platz hatte, müssen nur die nicht reservierten Plätze einnehmen. Für den Inlandverkehr muss ein Intercity-Zuschlag ohne Platzreservierung gelöst werden. Személyvonat indul Sűsápra 18 óra